Hello mindenkinek, Lac vagyok, és üdvözlök mindenkit a Lőcsó 13. részében. Ebben még kettő álmot fogok megpróbálni végigvinni. Az utolsó se sikerült a legjobban. Remélem ez most valamennyire jobban sikerül, mert mindjárt meglátjuk. Hú, ez ilyen tésztás. Jaj! Rohadt oliva vagyok. Már itt az elején lelöknek. Úr Jézus! Hú, pizza! Ja, ezek a... tészták gondolom azért remegnek, mert majd le fognak esni, vagy valami hasonló. Nem tudom, nem akarom megtudni, nem akarom megvárni. Oké, kapunk kanalat is, és előbb sikeresen leestem róla, nem tudom, hogy sikerült. De hát ez se kefe, itt vagyunk. Mi ez? Nagyon guszta ez a pálya. Igaz, hogy csak tésztából áll, de akkor is. Nekem nagyon tetszik. Ezek a... azt hiszem ezt a tésztát hívják pennének talán. Ne kövezzetek meg azért, ha nem tudom a tésztafajtákat, nagyon sajnálom. Az olasz tésztákkal nem kerültem közelebbi barátságban még mindig. Olasz hülye vagyok, francia. Bár mondjuk lehet, hogy ez most speciál olasz. Bárki tudja. A pizzából ítélve szerintem ez a pálya olasznak készült. Hát, franc se tudja. Ó. Oh. Miért raktátok ilyen magasra? Hello! Na, villák! Kösz! Remi! Ó, nagy pizza! Csúszda! Yeah! Ilyen se volt még, hogy egy álomban van egy csúszda. És hát eddig még nem jutottam el idáig, szóval... Oké. Ez de menő. Ez tetszik. Tészta csúszda. Ezt tényleg jól megcsináltak, hogy itt olyan, mintha késő... belállítottak egy kést, és mintha az vágta volna ketté a csúszdánkat. Ez tetszik. Ó, Jézus. Kicsit talán gyorsítanunk kéne, Remi. Itt meg ezek a... Wow! Hát kések ezek is, csak hát... Mindegy. Nem lényeg. Jézus! Egyre veszélyesebb a történet, gyerekek. Elhagytam egy csillagot. És a zene is nagyon... Minden pályán ugyanaz a zene van, szóval... De teljesen mindegy, mert teljesen illik az egész pálya hangulatához, akármilyen gyümölcs, akár sütemény, vagy francse tudja, akármi a pálya fő témája, akkor is illik hozzá a zene. Na, gyerünk Remi! Ott a cél, azt hiszem. Igen! Yeah! Sikerült volna beleugranom, mi? Sikerült. Oh, yeah. És igen, gyerekek, megcsináltam az első sikeres álmamat, most pedig megkeresem a másikat, mert van még egy ezen a pályán. Meg is van a következő álom, ez valami zöldséges lesz, mindjárt kiderül, lássuk. Igen, jól tudtam, ez egy ilyen vegetáriánus pálya. Ó, Jézus, Remi, imádlak. Ezek mik? Mi ez? Rózsasz? Ez nem tudom speciál milyen zöldség, de én retekre tippelek, bár a retek az kör alakú. Szóval mégse retek. Kapunk itt uborka körhintát. Yeah! Hm.
Majd valaki világosítson fel kommentbe, hogy az a rózsaszín színű, répaszerű valami az mi akar lenni, mert én nem tudom megfejteni. Ez azt hiszem... Hú, mi ez? Ó, van itt hagyma is, de menő. Ez tetszik. Ez a pálya is tetszik, mert még nem vagyok oda annyira a zöldségekre, de... Jól megcsinálták. Hú, gombák. Harmonikaszerű gombák, ez tetszik. Oké, okay, ez az álom se sikerült. Nagyon sajnálom. Pedig jó kis pályának tűnt. Remélem tetszett nektek ez a kis rész. Ha tetszett, iratkozzatok fel, lájkoljatok, kommenteljetek. Lassacskán végére érünk az álmoknak. Még talán van egy-kettő. Megpróbálom megkeresni nektek. Esküszöm. A konyhába oda nem tudok felmenni sajnos. Valami külön... utat kell kitalálnom, de azt nem fogom megcsinálni, mert az feljutni is nehéz. És kíváncsi, főleg az a pálya milyen lehet, ami ott fönn van. Szóval még megnézem az utolsó konyhás pályát, ott azt hiszem van még egy álom, vagy kettő. Majd kiderül. Én mindent megteszek, hogy megcsináljam ezeket az álmokat. Arra nem tettek, hogy béna vagyok. Szóval nézzétek el nekem. Megpróbálom megmutatni, hogy milyenek a pályák, szóval... Igen. Köszönöm a figyelmet, Lac voltam, minden jót, sziasztok!